Nagy szeretettel köszöntök mindenkit. Földvári Kinga vagyok, a Pázmány Péter Katolikus Egyetem Angol-Amerikai Intézetében dolgozom, most már elég régóta. Bocsánat, ilyen technikai kérdések. Először is elnézést kérek, hogy ilyen nazális is rekedt a hangom és hasonlók, remélem kitart az óra végéig. Hogyha nem, és kicsit köhögök meg feázom, akkor ez emiatt van. Bocsánat. A másik, hogy a fények maradhatnak nyugodtan, hogyha egy kicsit jobb, de hogyha bármilyen olyan rész van, ami nem látszik jól, akkor szóljanak. Van egy-két dia, ahol lehet egy kisebb betű. Jó, lehet, hogy... Jó, próbáljuk meg, hogy... Nekem mindenki. Nincs nagyon sötét? Jó. Igen, a diák biztos jobban olvashatók, mert nem olyan nagyon nagy. És előre szeretném mondani mindenkinek, hogy akinek bárhol bármilyen jellegű kérdése van, akkor is, hogyha közvetlenül az előadáshoz kapcsolódik, vagy hogyha úgy érzi, hogy nagyon távoli, de valami eszébe jutott arról, amiről beszélek, vagy amit lát a dián, nyugodtan tegyék föl az előadás közben is, előadás végén is, tehát azért vagyunk, hogy válaszoljunk a kérdésekre. Én nyilván ki tudom tölteni az előadást, mert oktatóknak egy idő után elég komoly rutinja van, de nagyon szívesen, hogyha egy beszélgetés alapul ki, annak is nagyon örülök, tehát ne tartsák magukon a kérdéseiket. Azt is előre bocsátom, hogy nyilván a leginkább a saját szakmámról fogok beszélni, a közvetlen szakmámról, de nem véletlenül írtam azért a dia címére, vagy az előadás címének azt, hogy miért jó a bölcsésznek, és nem csak a Shakespeare adaptáció kutatónak, ami mondjuk az egészen szoros definíciója annak, amit én leginkább csinálok. Mert a bölcsészettudomány az alapvetően egy hozzáállás, meg egy attitűd, meg egy olyan fajta, nagyon nagy és nehezen definiálható kutatási terület, ami belül szerintem egyébként ez az egyik nagy előnye, és erről majd fogok egy kicsit mesélni, pont a rugalmassága. Amiben van némi bizonytalanság, és nagyon sokat változtat az a kutatási terület, amivel foglalkozunk. Ez nem feltétlenül egy kiszámítható szakma. Nyilván vannak olyan részei, aki mondjuk az angol nyelvtanítást űzi nálunk is a tanszéken, az ő munkájuk sokkal kiszámíthatóbb, bár az övékben is nagyon sok változás van, mit és hogyan tanítunk. Még a nyelv is változik, nem csak az, hogy hogyan tudjuk jól megtanítani, meg hogy honnan veszük a példákat. De nyilván próbálok egy kicsit arról is beszélni, hogy milyen más területei vannak a bölcsészettudományoknak, és miért jó szerintem ilyen jellegű munkát végezni. Azt is nagyon jól tudom, hogy a bölcsészettudományoknak az utóbbi időben nincs olyan jó hangzatos, nincs olyan hírneve, mint más népszerű szakoknak. Nem ez az a kurzus, ahol hogyan legyünk gyorsan gazdagok kérdésre választ kapunk, ezt is mindenki tudja, én sem áltatok senkit azzal, hogy itt most a milliárdok felé mutató utat fogom mindenkinek elárulni. De azt gondolom, hogy abban viszont nincs igaz a kritikusoknak, hogy ez a tudni nem érdemes dolgok tudománya, miután pont a mai világ az, ahol folyamatosan változnak a dolgok, és nem csak a bölcsészettudományban, nem csak a kultúrakutatásban, hanem nagyon sok más szakmában is. És a bölcsészettudományokban való jártasság sokszor ad egy olyan fajta rugalmas gondolkodást, egy olyan kritikai gondolkodást, ami miatt a bölcsész végzettségemben nagyon sok felé el tud helyezkedni. A mi hallgatóinknak, tavaly csináltunk egy nagy felmérést a korábbi hallgatóink körében, több mint 700 hallgató válaszolt is a kérdéseink, és ez csak a BA, tehát a bolonyai rendszer bevezetése óta. És az derül ki, hogy nagyon sokan, nagyon hamar el tudnak helyezkedni. Arra a kérdés, hogy a szakmájukban-e, ez ugye nehéz kérdés, mert tanárok, aki tanárszakot is végez, azoknak a szakma az egyért könnyebben meghatározható, és nagyon sokan tanítanak is, de tulajdonképpen olyan széles palettán helyezkedik el az ahány helyen és ahány területen el tudtak helyezkedni, és amilyen változatos fizetésekkel, nagyon sokuknak sokkal jobb a fizetése, mint amilyen, de ezt azt gondolom, hogy ez így jó. Tehát tulajdonképpen az látszik, hogy akárhova fordulnak ezzel a végzettséggel, ezzel a fajta gondolkodásmóddal, amit a bölcsészettudományokból elsajátíthattak, ezzel tulajdonképpen nagyon sok helyen el lehet helyezkedni, és nagyon sok mindent lehet jól csinálni.
Nyilván ez azt is jelenti, hogy az ember sok mindent folyamatosan tanul a munkája közben is, de ez manapság elég sok munkakörre igaz, nem csak a bölcsészet jellegűekre, folyamatosan kell képezni magunkat, hiszen változik a világ, változnak a feladatok. A mérnök sem ugyanazt csinálja, mint 100 évvel ezelőtti mérnök munkája volt. És hogyha úgy indulunk neki a pályaválasztásnak is, hogy valami olyan terület, vagy olyan típusú tudományterületet választunk, ami érdekel minket, aminek az alapvető kérdései izgatnak, akkor azt gondolom, hogy jó irányba haladunk. Nyilván lehet olyat is választani, ami hasznos, meg olyat, amit a családban már sokan csináltak, meg olyan, amiről tudom, hogy mindig szükség lesz rá, de érdemes azért olyat is választani, ami az embert lelkesíti. Az én történetem ez ilyesmi lesz, tehát elmesélem, hogy én hogy kerültem oda, hogy jutottam el odáig, ahol most dolgozom. Nyilván ez sok szempontból tipikus, sok szempontból aztán vannak benne véletlenek is. És aztán egy kicsit mesélni fogok arról, hogy konkrétan mivel foglalkozom, amikor kutatásról beszélünk, meg a végén egészen röviden, hogy ez a Tudományos Akadémiában hol helyezkedik el az a csoport, ahonnan most érkeznek a látogatók az iskolába, kik azok az akadémiai köztestületi tagok. De ezért mondom, hogy kicsit csapongónak tűnik talán a téma, de szándékosan is szeretném azt mutatni, hogy ez egy változatos dolog, amit mi csinálunk, és ez szerintem az egy nagyon fontos előnye. Én biztos, hogy nem úgy kelek föl, hogy ma ugyanazt kell csinálnom, mint tegnap csináltam. Ennek van néha kellemetlen része is, mert folyamatosan újdonságokat kell megtanulni, de ez nem az a fajta futószalagos munka, ami hasznos, de unalmas. Bocsánat, nagyon lendületet vettem itt a kezemben. Az első dolog ugye, hogy hogyan lesz valakiből bölcsész. Az én életemben ez mindenképpen a könyvekhez köthető. Nagyon kiskoromtól, én egészen konkrétan óvodáskoromban kezdtem el olvasni, nem azért, mert megtanítottak, hanem mert érdekeltek a betűk, meg nyilván valami affinitásom volt rá. És ez nem csak az irodalmárokra vonatkozik, a legtöbb bölcsész alapvetően szereti a könyveket. Tehát az ember könyveket olvas, aztán idő után könyveket ír. A nyelvszakos bölcsész az nagyon gyakran fordít, ez nem kötelező, de sokan itt találják meg azt a hivatást, ami hasznos, folyamatosan szükség is van rá, és ezt úgy is mondom, hogy tudom, hogy a ChatGPT, meg a DeepL és egyéb mesterséges intelligencia által támogatott applikációk is fordítanak, de az igazi kreatív munkát, egyébként a műfordító, szakfordító kollégák is ezt mondják, hogy igenis tud segíteni sokat a mesterséges intelligencia, nagyon jók a fordító programok, de minél kreatívabb a fordítási feladat, annál kevésbé kihagyható az ember. Egy műszaki leírásnak a fordításában elég sok mindent meg tud csinálni, a gépi fordítás egy szépirodalmi műfordításában messze nem lesz olyan. Tehát, amikor valami nagyon gagyi, fura félrefordításokat találunk egy szövegben, ott gyanakodhatunk, hogy nem nézték át és a gépi fordításnak a megoldásaikat meg benne, tehát az emberre mindig szükség lesz. Azt tudja egyébként igazán jól használni a ChatGPT-t meg a mindenféle alkalmazásokat is, aki maga is el tudná végezni a feladatot, és akkor meg tudja úgy használni ezeket az alkalmazásokat, hogy azok a lehető legjobban a keze alá dolgozzanak. Én is egyébként jó néhány könyvet fordítottam, most már csak azért nem fordítok, mert nincs rá időm, már ezt is nagyon szeretem. Én most már leginkább a következő kategóriába tartozom, én az a bölcsész vagyok, aki könyvekről, meg könyveket tanít. Miután alapvetően irodalmár vagyok, ezért a könyvek továbbra is a hétköznapi munkám részei, és ennek én nagyon örülök. Egyre több olyan munka is van az oktatás-kutatás területén, ami inkább láthatatlan, de szükséges, például a könyvek szerkesztése. A szerkesztés tipikusan olyan munka, amire az ember addig nem gondol, amíg nem kezd kicsit a cselekményen túl is foglalkozni a könyvben. Egy könyvet kézbe veszünk, hagyományosan van egy ilyen kép a fejünkben, hogy az egy szerzőnek a egyéni intuíciója alapján megszületett remekmű, ez a romantikának a szerzőképe egyébként. Valójában minden egyes könyv, vagy minden egyes mű egy csapatmunka eredménye.
Nem csak azért, mert vannak hagyományok, tehát amikor valaki egy szonettet ír, bármilyen egyéni géniusz, azt a szonett formát már valaki kitalálta néhány évszázaddal ezelőtt, hanem azért is, mert egy könyv, mint tárgy, az egy nagyon komoly csapatnak az eredménye, a korrektortól a szedőig és a borítótervezőig, meg a könyvkötőig. És például a szerkesztői munka az egy ilyen nagyon láthatatlan, de nagyon fontos munka. Biztos mindenkinek volt olyan szöveg a kezében, amiben zavaró hibák voltak, vagy félrefordítás, vagy nyelvtani hiba, vagy tördelési hiba. Hogyha nincs rendes szerkesztő, nincs rendes korrektor, akkor hiába ugyanolyan jó a szöveg lényege, élvezhetetlen az, amit a kezünkben tartunk. Tehát ezek is úgy adódnak. De úgy általában a bölcsész ugye az, aki érdekelnek a nyelvek, vagy az irodalmak, a történelem is ugyanúgy a kultúra része. Tehát a kultúrának, az emberi világnak bármilyen eleme, tulajdonképpen nagyon tága az a terület, ami a bölcsészettudományokhoz tartozik. Nálunk például a Pázmányon, ráadásul a bölcsészet és társadalomtudományi kar egyben van, tehát nálunk még mi egy felér alatt vagyunk a pszichológia, a nemzetközi tanulmányok, szociológia, kommunikáció és más egyéb szakokkal. Nem minden egyetemen van ez így, az ELTE sokkal nagyobb, tehát ott még a tanításmódszertan, a pedagógia, pszichológia is külön karra került, mert olyan nagy tömegekkel dolgoznak. Nekünk egyébként azt gondolom, hogy ez előny is, hogy közelebbi kapcsolatban vagyunk a társadalomtudományokkal, mert azért nem olyan nagyon nagy a különbség. Nyilván más típusú kutatásokat végeznek, meg más típusú ezeken a szakokon, de azért nagyon sok a hasonlóság ezek között a területek között. Ugye, hogy hogyan lesz valakiből kutató, itt most egy kicsit azt tudom elmesélni, hogy belőlem hogyan lett kutató. Nem így indultam, én nem óvodás koromban nem ezt válaszoltam a mi leszel, ha nagy leszel kérdésre, hogy én kutató leszek. Én általában azt válaszoltam, hogy tudok könyvmoly szeretnék tenni, aki ugye ülés-olvas és békén hagyják. Az ülés-olvas az egész jól működik, a békén hagyják ez nem mindig, meg sok mást is kell csinálni, de tulajdonképpen minden szakmában van olyan, ami vele jár, nem azért választottuk a tanári hivatást, mert szeretjük osztályozni, meg dolgozatot javítani, az vele jár, és néha fontos része annak, hogy segítsünk diákoknak, egyetemi hallgatóknak megtanulni, meg megtalálni a saját tehetségüket, kibontakoztatni a saját tehetségüket. Tehát nyilván van olyan része minden munkának, amit túl kell élni, vagy ami a kevésbé szórakoztató, kevésbé inspiráló része. De valójában van egy olyan rész, amit viszont úgy ki lehet, előre meg lehet jósolni és lehet követni. Nyilván egy valamiféle érdeklődésből indul. Tehát, hogyha valaki, ugye vannak itt, láttam a névsoron, hogy vannak itt már 11-esek, vannak akik itt a 9-esek, idővel az embernek vannak olyan dolgok, amik segítenek a pályaválasztásban, melyik az a pálya, ami jól megy, de szerintem még ennél is sokkal fontosabb, hogy melyik az a tárgy, ami érdekel. Mert az a tárgy, ami nagyon érdekel, de nem megy elég jól, abból lehet fejlődni, de az a tárgy, ami nem érdekel, az lehet, hogy felvesznek az egyetemre, és lehet, hogy el tudom végezni, de az egy gyötrelmes élet, ami olyasmivel telik, ami nem érdekel engem. Tehát én ezért is szeretek mindenkit biztatni arra, hogy válaszol olyat, ami érdekli, hogyha elég jól csinálja, és beletanul a szakmájába, akkor biztos, hogy lesz szükség arra a munkára, amit végez, és szívesen fog fölkelni és munkába menni, vagy a munkáját végezni most már egyre rugalmasabb körülmények között, nem is biztos, hogy el kell menni otthonról munkavégzéshez. Tehát ezért érdemes már korán elkezdeni tapogatózni, érdeklődni, megnézni, hogy néz ki egy-egy szakma, és aztán kitalálhatjuk, hogy mi az, ami a miénk lehet, és mi az, ami biztos, hogy nem nekünk való. Én is annak idején ugye elmentem az OKTV-kre és ilyen tanulmányi versenyeken, ezek ilyen előpróbának jók, van amelyik csak ennyi, nem jutottam tovább, és így történt. Én végül magyar-angol szakon végeztem az eltén, és már középiskolás koromban magyarból és angolból is kipróbáltam az OKTV-t. A harmadikos koromban az angolon esélyem sem volt tovább jutni, az valami nagyon anyanyelveknek kitalált teszt volt. A következő évben viszont bekerültem az első 10 közé, és akkor abban az időben az szerintem nem kellett felvételizni az egyetemre. Ezt sosem tudom, hogy azóta mennyit változott az OKTV, szerintem ez már nincs így.
de mindenképpen ezek akkor is, hogyha csak egy pluszpont a életrajzunkon, ezek nagyon hasznos erőpróbák, meg olyan fajta rutint szereznek, meg egy olyan rálátást, hogy annak a tantárgynak egy más szempontból ismerjük meg azt a tantárgyat, amit esetleg egy jól ismert tanár óráin megszerettünk, hogy ez hosszú távon mindenképpen érdekes lehet, már csak ezért is kipróbálni. Egyébként én a magyar és az angol mellett, amiket nagyon szerettem, az egészen utolsó pillanatban töltöttem el, hogy a felvételi jelentkezési lapra mit írok be, annyira nem voltam benne biztos. Nem azért, mert ezeket nem szerettem, hanem mert sok minden más is érdekelt. Én egy ilyen tipikus jó tanuló voltam, meg alapvetően jó jegyei voltak mindenből, és ezért kicsit nehezebb volt választani, mert a németet is jól tudom, meg jó, nyilván az sejthető, hogy mondjuk nem fizikus leszek, abban is találtam sok érdekeset, de messze nem lepezslített ez annyira, mint a könyvek, de végül is azt gondolom, hogy így visszatekintve jól döntöttem. Egy kicsit az egyetemen kipróbáltam a finn szakot, ma is vannak ilyen minor szakok, amiket a saját főszakunk mellett egy ilyen kisebb blokkot el lehet végezni az adott karon, vagy az adott egyetemen belül. Fel lehet venni más szakokat is, tanárszakosok, kétszakosok, tehát nem biztos, hogy csak egyetlen egy szűk szakterületet kell választani, és nálunk is lehet például váltani minort, hogyha valaki azt mondja, hogy a kommunikáció nagyon jó lesz, de aztán a kommunikáció minoron csupa előadással és semmi izgalmas beszélgető szeminárium, akkor lehet mást választani. Utána szintén nekem ez még mindig csak egy ilyen időhúzás volt, hogy elkezdtem a doktori képzést, mert lediplomáztam, kaptam egy állást elég hamar egy nyelviskolában, aztán egy általános iskolában, soha életemben nem tudok tanár lenni, ehhez képest más is csinálok. Nyilván más is csinálok, de leginkább tanár vagyok. És itt is ez egy véletlen múlt, vagy nem teljesen véletlenem. Az ELTE angol szakján akkor 2 irodalom doktori program volt, az egyik modern irodalommal, a másik meg a reneszánsz és barokk angol irodalommal foglalkozott. Engem mindig jobban érdekelt a modern irodalom, a szakdolgozatomat is modern művekből írtam, viszont itt például én tanárokat választottam. Úgy éreztem, hogy ha még egy pár évig valamilyen tanárok óráira járok, akkor azokat a tanárokat választom, akiket szívesen hallgatom az óráin, bármiről beszéljenek is. És én így lettem Shakespeare kutató. Ez nem jelenti azt, hogy nem foglalkoznék azóta is kortárs, meg modern irodalommal is, tanítom és kutatom is valamennyire, de vannak ilyen véletlenek az ember életében, amikor olyan valamilyen ösztönös döntés hoz, hogy lehet, hogy ez a fontos, de ez az érdekes, vagy lehet, hogy minden jel arra mutatna, de engem mégis erre húz a szívem, akkor időnként érdemes a szívünkre hallgatni. Utána először óraadóként, aztán főállásban is már bekerültem az egyetemre. Picit tanítottam az eltén még doktorandusz koromban, de nagyon hamar szerencsére a házmányon kaptam egy állást, ahol azóta is nagyon jól érzem magam, ez most már több mint 20 éve volt. És az oktatás mellett tulajdonképpen lényegében kötelező számomra a kutatás is. Elég alacsony az a minimum, amit muszáj évente publikációkból prezentálni, de az ember jár konferenciákra is, és aztán idővel ezekből kialakul az a konkrét kutatási terület, ami engem érdekel leginkább. Vannak kutatócsoportok is, amikben kollégákkal együtt dolgozunk egy-egy témán, de mindenkinek megvan a saját konkrét kutatási érdeklődése. Ebben egyébként a tanítás legalább annyit segít, mint a kutatás, tehát nem csak amikor egyedül ülök a könyvtárban, most már egyre ritkábban teszünk, mert nagyon sok minden online is elérhető, bár egy jó könyvtár az még mindig egy nagyon jó dolog tud lenni. De nekem így az évek során, ez még nem a doktorimnál, a doktorimat egy hagyományos szövegelemző kérdésből írtam, de utána egy jó pár évvel alakult ki az, hogy engem a Shakespeare filmadaptációk érdekelnek. Részben azért is, mert nagyon érdekel a kortárs kultúra, a populáris kultúra, a vizuális kultúra, és az érdekel, hogy ezek a dolgok, amiket 400 éve valaki, több mint 400 éve megírt valaki, azok a mai napig miért inspirálnak filmrendezőket, televízió sorozat készítőket, és úgy egyáltalán fiatalokat, öregeket egyaránt valamilyen formában. Nem akarom azt állítani, hogy mindenki Shakespeare rajongó a világon, de az, hogy a kultúránkban valamilyen szinten Shakespeare jelen van,
az viszont tagadhatatlan. Erről majd fogok néhány példát is hozni ilyen váratlanabb, vagy nem egészen hagyományos helyeken. Ettől függetlenül ez nem jelenti azt, hogy mondjuk az egyetemen csak ezt tanítom. Az elmúlt években még ezeken túl is volt néhány más kurzusom, de ezek egy kis válogatás, hogy hányféle órát tartottam. Látszik, hogy itt vannak az ilyen nyelvgyakorlat típusú órák, meg eszéírás órák, de tanítottam sok országismeretet is, meg néha jogi szaknyelvet. Egy egész rövid ideig még nyelvészetet is, a dialektológiát, annak az érdeklődés is onnan indult, hogy a filmekben nagyon szerettem felismerni, vagy megtippelni, hogy ki milyen dialektus beszél. Persze nagyon sokat a reneszánsz irodalmat, tehát az a középkor és reneszánsz most egyfél év, de a Shakespeare-isták ott kötnek ki, viszont például a doktoranduszoknak kortárs irodalmat szoktam tanítani, amit szintén nagyon szeretek. Aztán vannak ilyen úgynevezett speckolót, specializációs órák, ami nem mindenkinek, nem az egész évfolyamnak kötelező, és ott időnként a krimi történetről és verziókról beszéltünk. Volt olyan, hogy egyetlen mítosznak az irodalomban, meg a kultúrában, a filmekben való alapváltozatait néztük végig egy fél éven keresztül. Nagyon izgalmas felfedezéseket tettünk. Mesterképzésben szoktam néha indiai, meg ausztrál irodalmat, hogy ezek volt brit gyarmati országokként az angol száz kultúrának is részei. Ezekről is szoktam órát tartani. Ugyan populáris kultúrát, vizuális kultúrát, volt egy brit filmtörténetet tanítottam. És megint nagyon izgalmas, amikor külföldi hallgatóknak beszélünk olyasmiről, ami nekünk adott és ismert, és lehet, hogy általános iskolai tananyag, a magyar irodalom, meg a magyar és közép-európai filmeket is szoktam. De nagyon sok Erasmus hallgatónk van, meg más nemzetközi kapcsolatok, nemzetközi partnerintézményekből jönnek hallgatók, és velük nagyon izgalmas végignézni mondjuk a tanút, hogy mit értenek meg ők Pelikán elvtársból, meg a magyar irodalom klasszikusait, ha nem tudhatomból mit értenek meg azok, akik nem tudják, hogy máslegetájék mit jelent. Nagyon érdekesek ezek egyébként, és ezért is izgalmas az egyetem, és ezért is jó az, hogy az angol szak különösen adja magát, hogy nálunk elég sok külföldi hallgató van. Korábban sokszor az volt, hogy a más szakokra érkező hallgatók is az angolos órákon kötöttek ki, hiszen hogyha a magyar tanszéken, vagy a történelem tanszéken mondjuk nem voltak idegen nyelvű órák, akkor nyilván az idegen nyelv tanszékeken voltak. Most már azért ezt orvosoltuk, de mindenképpen nálunk sok olyan hallgató van, aki az egész képzést nálunk végzi, nemzetközi ösztöndíjakkal, és ettől ezek a beszélgetések azok izgalmasabbak, meg ettől kevésbé lesz mesterséges az a dolog, hogy mi ugye angolul beszélünk minden órán. Amikor csupa magyar hallgató és magyar oktató van egy teremben, akkor felmerülhet a kérdés, hogy miért nem az anyanyelvünkön beszélünk, azon túl, hogy ez a feladat, hogy fejlesszük a nyelvtudásunkat. Nem különösen izgalmas, amikor tényleg ez a kommunikáció nyelvvel, és más dialektusok, más kulturális szemüvegeken átnézzük ugyanazokat a szövegeket, ezekkel nagyon jó beszélgetések tudnak kialakulni. A Shakespeare remek filmadaptációi, az ugye sor végén kullog, azt nagyon keveset tanítom a hétköznapi munkámban, időről időre előkerül, de ez nem baj, azzal foglalkozom én pont eleget a konferenciákon, meg a publikációkon. Tehát van olyan, akinek az oktatási és a kutatási területe jobban fedi egymást. Vannak nyilván olyan képzések, ahol ezek több az átfedés. Nálunk például elég nagy a mozgás azon belül, hogy mi mindent tanítunk. Nekem ez például nagyon jó így, mert akkor ez segít abban, hogy mindig van valami változatosság. És ha az a kérdés, hogy miért jó a kutatónak, azt mondom, hogy nagyon sok szempontból jó dolog a kutatónak. De ugye mit csinál egy kutató, vagy mit lehet kutatni? Ugye egyfelől az a miért jó a kutatónak kérdésre még szoktam ezeket a térképeket is hozni, hogy a kutató alapvetően világot is tud látni. Tudom, hogy nem olyan nagyon színes ez a térkép, egyébként egy-két dolgot még kiszínezhettem volna, csak már ezt a jó alkot nem találtam meg újra. De még egy-két országban jártam már konferenciákon, cserekapcsolatokon, vendégtanításon, projektmegbeszéléseken. Tehát ezek jártam más országokban is, de ezekben az országokban mind szakmai szempontból is. De még ennél is több helyen jártam, ugye nyilván az irodalmárok sokat, vagy irodalommal foglalkozók, vagy az olvasók sokat utaznak fejben is.
Nekem is van még jó néhány ország, amiknek a kultúrájával foglalkoztam. Szeretnék persze élőben is, a valóságban is Ausztráliában, meg Indiában járni, de elég sokat foglalkoztam a kultúrájukkal ahhoz, hogy már így is sokat megismertem belőlük. Ha egyszer oda eljutok, akkor remélhetőleg már nem teljesen tátosztályan és a értetlen turista személyvel tudom még ezeket a kultúrákat sem. Aztán nagyon sok konferencián is jártam, ez csak néhány az elmúlt évekből, de ebből is látszik, hogy azért hiába specializálódik az ember, ez nem jelenti azt, hogy csak abban az egyetlen egy témakörben találkozik más kutatókkal. Én is a 21. századi konferencián, vagy irodalomkonferencián is voltam. Ez érdekes volt, egyetlen évtized telt el, 2010-ben, ebből az évszázadból, és a Lincoln Egyetem kutatói azt mondták, hogy akkor nézzük meg, hogy láthatók-e már olyan jelenségek, amik az egészen kortárs irodalomra talán jellemzők. És sokszor beszélünk a régiekről, de mi történik most? Ezért volt ez a What Happens Now konferencia, kettő is volt belőle. De jártam a 16. századi konferencián is Texasban, és egy meglepő hely volt. Van olyan, amikor nagyon tág, ugye például a 16. századi konferencia, ez egy olyan kutatótársaság, ahol egy helyen találkoznak a művészettörténészek, a teológusok, az irodalmárok, akik mind annak a nagy korszaknak, és még csak nem is kizárólag az angol száz kultúrában, hanem a mediterrán világban, vagy bárhol a világon ennek a korszaknak a kultúrájával foglalkoznak. Aztán van olyan konferencia, ami meg az ellenkező véglet volt, hogy 3 napon keresztül egyetlen Shakespeare dráma, az Othello film adaptációiról beszéltünk, amire többen kérdezték, hogy mit lehet arról annyit beszélni, de végtelen izgalmas volt, és kimeríthetetlen, nagyon sok új filmet találtunk. Aztán voltak a nagy Shakespeare évfordulós évek, ugye a születésének 450. meg a halálának 400. évfordulója, ezek is nagyon jó helyek és jó konferenciák voltak. A Helsingőri 400-as konferencia abban a várban, ahol a Hamlet játszódik, az egy kifejezetten izgalmas helyszín volt. De szoktam én bollywoodi, indiai Shakespeare adaptációkkal is foglalkozni, volt olyan konferencia is. Aztán vannak ugye visszatérő motivumok, az Európai Shakespeare Kutató Szövetséggel 2 évente rendez egy konferenciát, legutóbb mi rendeztük, de előtte már Európa körbe jártuk, idén Portugáliában megyünk, ha minden jól megy. Aztán vannak, amikor ilyen kis konferenciákon találkozunk különféle geekek, a Shakespeare és Science Fiction, ez egy ilyen jellegű találkozás volt. Amit nagyon sajnálok, ugye a Covid miatt sok mindenről lemaradtunk, én például Szingapúrról, mert az íróasztalomtól voltam kénytelen online Szingapúrban részt venni a világ Shakespeare konferencián. Az elmúlt évben viszont voltam Észtországban Science Fiction kutatók konferenciáján, és Magyarországon volt a Nemzetközi Crime Fiction, tehát a krimivel foglalkozó kutatók konferenciája. Ez azért volt nagy lehetőség, mert egyébként Melbourne-ben szokott lenni, akkor viszont kevésbé tisztel az ember. Tehát ez is nagyon változatos, nem csak azért, mert izgalmas helyekre jutunk el, hanem mert izgalmas emberekkel találkozunk, és nagyon sokat tanulunk egymástól. A krimi konferencia az tipikusan ilyen volt, hogy mindenki nézett, hogy ezt is el akarom olvasni, ezt is el akarom olvasni, tehát ott a nyaralási olvasmányainkat is gyűjtögettük, de nagyon izgalmas kutatási témákat is hallottunk. Ugye az a kérdés, hogy mit kutat egy kutató, akkor erre leginkább az a válasz, hogy bármit. Nyilván keresünk olyasmit, amit érdemes, vagy lehet, amiről azt érezzük, hogy valami újat még lehet mondani. De a legfontosabb mégiscsak az, hogy olyan témát érdemes választani, ami minket érdekel. Minden, ami az embert érdekli, ahol lehet kutatási téma, akkor is, hogyha már nagyon sokan kutatták. Ez Shakespeare tipikusan ilyen téma, mindenki azt kérdezte annak idején, mit lehet arról még újat mondani? Lehet. Az én nézőpontomat még addig nem mondta el senki, és ez mindenkinek a saját nézőpontjára igaz. Hogyha ebből a nézőpontból közelíti meg azt a témát, amiről már sokan írtak, biztos, hogy talál újdonságot. Nincs 2 pontosan egyformán megírt könyv, cikk, kutatási kérdés. A kutatás ráadásul egészen meglepő területekkel is foglalkozhat. A kutatás nem a témájától lesz tudományos, hanem a módszerétől. Én például a populáris kultúra kutatása is tipikusan ilyen, hogy nem maga a tárgy, amit kutatunk, hanem ahogy kutatjuk,
Az az alaposság, az a logika, vagy az az igényesség, az a módszertan, ami tudományossá teszi a kutatást. Lehet revitiket is kutatni, szoktak is, mémeket is, meg minden egyebet. Tehát amit ugye egyébként sokszor ilyen lekezelően, csak szórakozás, értéktelen, nem időtálló, ilyen jelzőkkel szoktak leírni, az valójában ugyanúgy nagyon izgalmas jelenség, hiszen a popzene lehet, hogy ami ma népszerű, holnapra már ciki lesz, de miért lett ma népszerű, és holnapra miért lesz ciki? Ezek nagyon érdekes kérdések, mert ezek nem csak a zenészekről, meg a zeneiparról árulnak el dolgokat, hanem rólunk is, a világról. Milyen kérdésekre tudod választ adni egy adott zenei műfaj, vagy egy adott filmsorozat, amit aztán holnapra már meghaladottnak érzünk. Tehát én ezért gondolom, hogy abban a szerencsés helyzetben vagyok, és remélhetőleg sokan találnak ilyen hivatást majd, ami azért a hobbijukat is kombinálja a szakmával. Tehát én is tulajdonképpen bárhova nézek, hogyha tévésorozatot nézek, abból is lehet kutatási téma, tehát nem feltétlenül kellemetlen az, amit nekünk csinálni kell. És ami szerintem nagyon izgalmas, és ez a bölcsészettudományok nagy részére igaz, hogy folyamatosan változhat, folyamatosan van újdonsága, folyamatosan lehet felfedezni valamit, tehát nem szürke és kiszámítható, és semmiképpen nem monoton. Az is nyilván nagyon jó, hogy az oktatást a kutatással, tehát aki felsőoktatási intézményben kap állást, annak megvan ez a szerencsés helyzete, hogy a tanítással és a kutatással és kereshet egy egyensúlyt. Nem mindenkinek való ez. Érdemes ezt is mindenkinek saját magának eldöntenie. Van, aki zseniális kutató, de nem nagyon jó előadó, mert nem inspirálja a tanítás, ő saját maga szeret elmélyülni a kutatásban, és úgy tud kibontakozni, nekik akkor inkább a kutatóintézetek, vagy akár független kutatásvaló. Nekem is van olyan kollégám, aki viszont a tanításban találta meg a hivatását, és neki a kötelező publikációk az egy nyűg, nem azért, mert nincs hozzá képessége, vagy nincs izgalmas témája, hanem ő minden energiáját a tanításba fekteti, és amellett a kutatás az már csak az a plusz kötelező, amit le kell tudni ahhoz, hogy az állását meg tudja tartani. Egészen picit aztán továbbugrom, hogy ha bárkinek van kérdés, arra is legyen idő. De egy kis példa arról, hogy én például mi mindent szoktam a populáris, vagy hányféleképpen lehet érdekes kutatási téma a populáris és a populáris kultúra. Például önmagában a populáris és magas kultúra határai, azok szerintem meghatározatlanok. Van egy csomó definíció, de ezek nem feltétlenül működnek. Vannak tehát a köztudatban élő definíciók, ugye az, ami időtálló, ami fontos, ami egy műalkot, a művész vízióját örök időkre érvényesen megfogalmazott remek művek és hasonlók, amiben lehet sok igazság, de egyáltalán nem biztos, hogy ezek a művek így születtek, mint ahogy most nézzük őket. És nem biztos, hogy ha valaki így egy ilyen remek művet akar alkotni, az attól rögtön remek mű is lesz, és nem biztos, hogy időtálló marad. És az, amit nem is akartak örök időkre univerzális, időtálló remek műnek alkotni, az nem biztos, hogy nem lesz valamitől nagyon izgalmas terméke a korának. Ráadásul ugye folyamatosan változnak ezek a kategóriák. Nekem nyilván könnyű példa Shakespeare, mert Shakespeare-ből mindenféle példát tudok hozni. De Shakespeare, amikor a saját drámáit írta, akkor nem magas kultúrát alkotott, az a kor populáris kultúrája. Ki se nyomtatták ezeket a darabokat Shakespeare halála utánig, illetve amiket kinyomtattak, azok ilyen kalózkiadások voltak, nem a szerző által szerkesztett, meg tudatosan megalkotott könyveket hoztak létre. Az a hétköznapok művészete, a szórakozás volt, az egy nagyon izgalmas korszak volt a színházi élet, a színház történet szempontjából. Ott egy helyen volt a közszínházakban a magasan kvalifikált, vagy magas társadalmi osztályokból való közönség, meg az utcanépe, az írástudatlanok, akik ott ettek, ittak és szórakoztak a színpad mellett, és ha nem tetszett, akkor odadobták a paradicsomot. Tehát ez egy egészen másfajta színházi élet volt. Idővel viszont
miután nagyon népszerű lett, elkezdték kiadni a könyveket, elkezdték egyre többet a későbbi korok is színházban előadni, majd elkezdtük tanítani, bekerült az oktatásba, intézményesült, kanonizálódott, és a mai napig a kultúra része. Most már, hogyha a Shakespeare nevét hallja valaki, akkor általában a magas kultúra jut eszünkbe róla, ettől rögtön sokakban az is megjelenik, hogy az kötelező olvasmány, és ez nem feltétlenül érdekes. Miközben a populáris kultúra is folyamatosan hivatkozik. Tehát a Shakespeare mondjuk azt látjuk, hogy a populárisból a magas kultúrába jutott el, de nem ez az egyetlen irány. Van olyan szerző, aki a saját korában inkább magas kultúrának számított, és aztán később került a populáris kultúrában is fogyasztható, befogadhatóvá. Például Jane Austen, akit biztos, hogy szerintem sokan olvastak Jane Austen regényeket, főleg a lányok szokták szeretni, meg a filmadaptációkat is biztos látnak egy páran. A saját korában nem is volt annyira populáris, és amikor dicsérték, akkor nem a női írókhoz hasonlították, hanem azt mondták, hogy olyan jól ír, mint a férfiak. A kortárs női írók inkább ilyen melodramatikus, vagy ilyen rémregényeket írtak, a konyvan jellegű szövegeket. Abban a korban ugye nem is igazán voltak ilyen, vagy máskor voltak ezek a határok. Amitől viszont Jane Austen bekerült a populáris kultúrába manapság, azok a filmadaptációk. A 20. század végén Colin Firth a Büszkeség és balítéletben, és a BBC adaptációk, aztán a mozi adaptációk, azok, amik a köztudatba visszahozták Jane Austen műveit, és egy időben egy könyvkiadó vezető ismerőssel beszélgettünk már a 21. század elején. Volt egy időszak, amikor a 18-19. Századi klasszikus irodalmi művek, a nemzetközi irodalom klasszikusai voltak a legjobban fogyó termékek a könyvkiadó palettáján. Tehát valójában, miután a kultúra változik, a kategóriák változnak, ezért a kutatás is folyamatosan változik. Nem ugyanazokat a kérdéseket tesszük föl, mint amiket 10 éve, 20 éve, 100 éve feltettek a kutatók, ami nyilván kiszámíthatatlanná is teszi a munkát, de szerintem izgalmassá is teszi. Engem ugye az is nagyon érdekel, hogy hol rejtőzik Shakespeare a populáris kultúrában, olyan helyeken, ahol nincs ráírva, hogy ez Hamlet, meg nem feltétlenül az a szándék, hogy most újra alkossunk egy Shakespeare drámát, hanem csak egy utalás szintjén valami idézettel, vagy egy karakter elemeivel, néha egy cselekményszállal. Nem tudom, van-e, aki felismeri a filmet. Ez a Szerelmes Shakespeare című filmből egy jelenet, itt ugye maga William Shakespeare rejtőzik a Dada állarcában. De vannak olyan, ugye a populáris kultúrának számos egyéb fóruma. Ma a populáris kultúra kutatásban, például Shakespeare kutatóban Shakespeare kifejezést is használják. Ez a minden verzióban, sokszor már a szöveg nélkül, és nem csak az eredeti 400 éves szöveg nélkül, hanem bármilyen szöveg nélkül, csak egy kép, egy ikon, egy mém. Vagy olyan filmek, amik nem használnak semmit az eredeti szövegből, és mégis felismerhető bennük valamilyen Shakespeare motívum. A 10 dolog, amit utálok benne, az a matrancos hölgy, a oroszlán király, ismeri-e valaki azt a klasszikus, az egy Hamlet történet. A West Side Story az Rómeó és Júlia, a Nyolckor is Rómeó és Júlia. Azt ugye szintén nem a elegáns, emelkedett irodalmi stílus miatt tanítjuk, de zseniális maga a film, vizuálisan is, meg az, amit a kortárs 20. századi budapesti környezetbe helyezve a Rómeó és Júliával csinált. A Forbidden Planet, a Tiltott bolygó az egy 1956-os klasszikus science fiction film, amiben például nagyon érdekes, hogy legalább 10 év eltelt a film elkészítése után, mikor a kritikusok elkezdtek arról beszélni, hogy ez olyan, mint Shakespeare Viharjának egy adaptációja. Nem tudjuk, hogy a szerzők ezt akarták, csak nem beszéltek róla, vagy tulajdonképpen csak olyan kulturális motívumok emlékeztetnek a Shakespeare szövegre, amikre ők nem gondoltak Shakespeare motívumként, hanem csak egy kapcsolatrendszer a karakterek között nagyon hasonlít arra. Ezt ma már nem fogjuk megtudni, de vannak olyan szövegek, amikről konkrétan tudjuk, hogy a szerzői szándék az nem úgy indult, hogy én most egy Shakespeare adaptációt írok,
hanem írás közben felfedezték, hogy ez emlékeztet erre vagy arra, csak egy kicsit felerősítették a motívumokat, hogy ha már úgy, akkor legyen tökélet. Nagyon szalad az időnk. Én például szoktam foglalkozni sorozatokkal is. Ez a Westworld című sorozatot már egy pár éve volt, amiben nagyon izgalmasan a Shakespeare idézetek azok ilyen hibaüzenetek ebben a science fiction univerzumban. De a Kártyavárban, House of Cards-ban az egy Macbeth történetnek is olvasható. A Kemény motorosok, a Sons of Anarchy, az egy Hamlet történet, de a Trónok harca is tele van. Illetve nagyon sokan olvassák úgy, mint a Shakespeare királydrámáknak a újraalkotása. Ezt maga a szerző is, Martin így írta, hogy ez igaz vagy nem, vagy ez jelentsen ez bármit is, de lehet ebből a szempontból is megnézni. Hogy ezen mit lehet kutatni? Nagyon sok mindent. Ugye valaki a szöveggel foglalkozik elsősorban, ez szerintem néha érdekes, de sokszor nem, mert a szövegfűséget néha azt sem tudjuk, hogy mihez hasonlítjuk. Lehet hasonlítani a cselekményt is, ami szintén érdekes, de sokszor, hogyha csak egy-egy kis rész van, viszont az olyan fontos rész, nem biztos, hogy mennyiségre érdemes ezeket összehasonlítani, hanem inkább valamilyen üzenetértékű fontos elemeket. Aztán ugye az új adaptáló környezet, engem leginkább ez érdekel, például a műfajok, a filmes műfajok, amikbe adaptálnak filmeket. Ezért, amikor könyvet írtam, akkor a műfai filmekben nem a nagy művészfilmekkel foglalkoztam, hanem angolfilmek, zombifilmek, film noir, thrillerek, gangsterfilmek, vámpírfilmek és egyebekben keresgéltem Shakespeare motívumokat, mert azon, hogy nagyon sokszor ezek határozzák meg azt is, hogy mit csinál a szöveggel. Nem azért hagyja ki a szöveget, mert nem tudja rendesen Shakespeare, hanem azért, mert attól nem lesz jó egy tini-film, hogyha 400 éves szöveget idéz, mert azt a célközönség nem fogja érteni, nem fogja szeretni. Tehát ezt is érdemes megnézni. Sokszor az adaptációs hagyomány az, ami meghatározó, és egyáltalán mindig az érdekes, hogy itt és most miért akartak ezzel a művel valamit kezdeni. Itt most már nagyon kevés az időnk. Nyilván van a mi munkánknak egy olyan része is, ami nem csak a tanítás, vagy nem csak a kutatás, hanem a tudományos életben vannak ilyen tudományos szervezetek. Én is egy csomó szervezetnek tagja vagyok, időnként már nyertem különböző kétes értékű megtiszteltetésekkel, mindenféle feladatokat is. Ez is a velejárója a dolognak, de néha nagyon izgalmas, ahogy például a utód képzésben a fiatal kutatóknak a munkáját tudjuk segíteni egy publikáció szerkesztésével, vagy ezekben a tudományos társaságokban egy jó konferencián. És a legeslegvégén mindjárt kicsöngetnek. A Tudományos Akadémiával kapcsolatban ugye szerintem nagyon sok kutató, aki ma itt van, a MTA-nak az úgynevezett alumni programja keretében érkezett. Néhány évvel a Tudományos Akadémia meghirdette ezt a programot, amiben arra biztatták a kutatókat, hogy menjenek vissza a saját iskolájukba, vagy más iskolákba, hogyha vállalkoznak erre, és meséljenek arról, hogy milyen kutatónak lenni. De ugye mi nem biztos van olyan alumni között, akik akadémikusok is, de hogy sokféle módon kapcsolódik az ember az akadémiához. Az akadémikusok között vannak a levelező tagok, meg a rendes tagok, ez egy első és második lépcső. Először mindenki levelező tag lesz, tehát ez nem azt jelenti, hogy én egy olyan kicsit távolról nézem a dolgot, de egy kicsit vagyok akadémikus, hanem először, aki komolyan kiemelkedő kutatási tevékenységet végez, akadémiai doktori fokozatot szerez, és beválasztják a levelező tagok közé, majd ezután folyamatos további kiemelkedő kutatás végez, akkor lehet valaki rendes tag, ehhez kell idő, de leginkább komoly teljesítmény. Külföldi magyar kutatók lehetnek külső tagok, vannak úgynevezett tiszteleti tagok, akik nem magyarok, nem magyar kötődésűek, de tiszteletben meghívják őket. Aztán vannak a köztestületi tagok, ezek vagyunk mi, akik szereztek tudományos fokozatot, tehát például a doktori PhD fokozatot, vagy azzal egyenértékű, és a tudományos életben dolgoznak, valamilyen folyamatosan publikálnak. Ezzel lehet jelentkezni a köztestületi tagságba, és akkor bizonyos dolgokban mi is részt veszünk, ilyen szavazásokban, bizottsági munkákban, egyebekben, de az akadémikusság az egy később lépcső.
És ettől függetlenül, mindjárt be is fejezem, ezek az utolsó diák, valójában a miért jó a bölcsésznek, meg miért jó a kutatónak, azt gondolom, hogy azért, mert olyan dolgokkal foglalkozik, amikkel szeret foglalkozni. Én például nagyon jó filmeket szoktam nézni, és nem feltétlenül csak szórakozásból, hanem munkából is. Izgalmas, meglepő felfedezéseket teszek, amikor egy vámpír film közepén például Shakespeare felbukkan. És itt Kate Beckinsale ilyen vámpír, például rálövöldöz Shakespeare-re, de aztán az ember itt elkezd gondolkodni, és aztán talál további Shakespeare motivumot is a filmben. A lényeg az, hogy azt gondolom, hogy kutatónak lenni jó, de minden olyasminek lenni jó, amit az ember élvez, és szeret szívesen csinálni, és én erre visszatérek mindenkit. És nagyon köszönöm a figyelmet. Gondolom, hogy ha bárkinek van kérdése, nyugodtan